Einen wunderschönen guten Morgen. Csodálatos szép reggelt kívánok nektek. Ist das schön hier zu sein? Ez nagyon szép dolog itt lenni nálatok. So viele neue Leiter im Reich Gottes, frisch gesalbt mit frischem Öl. Ennyi új vezető Isten országában, frissen felkenve és új lelkesedésre. Der Himmel freut sich. A menny örül nagyon. Und ich freue mich auch. És én is nagyon örülök. Und ich freue mich auch über Gottes Wort. És én is nagyon örülök Isten igéjének is. In dem Psalm sagt einmal David, a Zsoltárban egyszer Dávid azt mondta, ich freue mich über dein Wort, wie einer, der große Beute macht. Én úgy örülök a te igédnek, mint valakinek, aki nagy zsákmányt szenved. Und ich freue mich jetzt auf Gottes Wort. És én most nagyon örülök Isten igéjének. Weil ich möchte Beute machen für mein eigenes Leben. Mert én nekem is nagy zsákmányra van szükségem az én életem számára. Und du für dein Leben. És neked is zsákmányra van szükséged a te életed számára. Abgemacht? Megegyeztünk ebbe? Du sollst was mit nach Hause nehmen. De neked haza kell vinned magaddal valamit. Ich werde nur über einen einzigen Vers sprechen heute. Én ma egyetlen egy versről fogok beszélni. Aus der bekanntesten Predigt, die je gehalten wurde. Abból a legismertebb prédikációból, ami meg lett tartva ezen a földön. Matthäus 5, Vers 9. Ez Máté 5:9-ben találjuk meg. Über alle Maßen glücklich sind die Friedensstifter, denn sie werden Söhne Gottes heißen. Ezt a verset mindannyian ismeritek. Boldogok a békességre igyekezők. A német fordítás azt mondja, hogy mindenek fölött boldogok lesznek, mert ők az Isten fiainak mondatnak. Halleluja! Das sind Worte von der wichtigsten Person, die je auf der Erde gelebt hat. Ezek egy személytől származnak, ezek a szavak, aki a legfontosabb volt, aki ezen a földön élt. Vom Retter der ganzen Welt. Ő az egész világnak a megváltója. Sein Name ist Jesus Christus. Az ő neve Jézus Krisztus. Er ist der Messias der ganzen Welt. Ő az egész világnak a messiás. Wer ihn kennt, aki őt ismeri, und ihn in sein Leben hineinnimmt, és őt beviszi az ő életébe, und seine Worte ernst nimmt, és az ő szavait komolyan veszi, wird komplett transformiert. Annak az élete komplett meg lesz változtatva, teljes mértékben. Drei Dinge fallen sofort auf in diesem Text. Ebben a szövegben 3 dolog tűnik fel azonnal számomra. Punkt Nummer 1. Az első. Es geht um extreme Glückserfahrungen. Először is arról van szó, hogy extrém örömállapotokat tapasztalhatunk meg. Nicht ein bisschen. Nem csak egy kicsit. Extrem. Nagy mértékű örömöt. Das griechische Wort heißt Makarios. A görög szó azt jelenti Makarios. Und Makarios heißt extrem glücklich. És a Makarios szó azt jelenti extrém boldog. Halleluja. So wie mein Übersetzer. Úgy, ahogy az én tolmácsom. Es geht erstens um extreme Glückserfahrungen für dich. Először is arról van szó, hogy extrém öröm tapasztalataid legyenek. Zweitens. Másodszorra. Es geht um eine enorme Verheißung von Gott. Másodszorban pedig egy hatalmas nagy ígéretről van szó, amit Isten adott. Ein enormes Versprechen von Jesus. Egy igen nagy ígéretről, amit Jézus adott. Und drittens. És harmadszorra. Geht es um eine hohe Kunst. És aztán harmadszorra pedig egy magas művészetről van szó. Die hohe Kunst, Frieden zu stiften. És ez a magas művészet a békesség szerzésnek a művészete. Und genau darüber werden wir jetzt sprechen. És pontosan erről fogunk ma veletek beszélni. Es ist eine revolutionäre Botschaft. Ez egy nagyon nagy forradalmi dolog. Weil in dieser Welt, in der wir leben, mert ebben a világban, ahol mi élünk, wissen nur ganz wenige Menschen etwas von der hohen Kunst, Frieden zu stiften. Nagyon kevés ember tud arról, hogy a békességszerzésnek egy magas művészete létezik. Schauen wir uns das einmal genauer an. Nézzük meg pontosan az igét. Jesus sagt, Jézus azt mondja, Frieden zu stiften kennzeichnet die Söhne und Töchter Gottes. Jézus azt mondja, hogy a békesség szerzése az megismertethetővé teszi Isten gyermekét.
Die werden Söhne von Gott und Töchter von Gott heißen. Akik békességet szereznek, azokat Isten fiainak és leányainak fogják hívni. Es ist also eine Eigenschaft, die dem Volk Gottes besonders zu eigen ist. Ez azt is jelenti, hogy az Isten népének egy különleges tulajdonsága, ami Isten népét felismerhetővé teszi. Ein Hauptmerkmal. Ez egy fő felismerési Ein lehetőség. ganz starker Charakterzug. Ez egy nagyon erős karakteri jellemvonás. Von denen, die Gott seine Söhne und seine Töchter nennt. Azokról, akiket Isten az ő fiainak és leányainak mond. Du kannst auch sagen, es ist eine Hauptaktivität. De azt is mondhatnád, ez Isten gyermekeinek a fő aktivitási területe. Frieden zu stiften. Békességet szerezni. Jetzt müssen wir mal genau hineinschauen in den Text. Most pontosan nézzünk bele a szövegbe még egyszer. Warum will Gott, dass wir Frieden stiften? Miért akarja Isten, hogy mi békességszerzők legyünk? Jeder Mensch hat Sehnsucht nach Frieden. Minden ember vágyik békére. Minden ember. Aber es geht nicht um geistliche Wellness. De itt nem arról van szó, hogy ilyen szellemi wellness ajánl fel Isten. Oder was viele Leute heute haben, ein bisschen Harmoniebedürftigkeit. Hogy amire sok ember vágyik, legalább egy kis harmónia jöjjön az életemben. Davon ist hier nicht die Rede. Erről itt Jézus nem beszél. Es geht nicht um Sehnsucht nach Frieden. Itt nem arról beszél Jézus, hogy valaki vágyik békére, sondern es geht darum, um die Kunst, Frieden zu schaffen. hanem arról beszél, hogy ez egy művészet békességet szerezni. Frieden zu kreieren, wo kein Friede ist. Békességet csinálni valahol, ahol nincsen békesség. Friede herzustellen, wo kein Friede vorhanden ist. Valahogy békességet előhozni, ahol jelenleg még nincsen békesség. Das ist eine spannende Sache. Ez egy nagyon felizgató dolog. Du bist von Gott bestimmt, Frieden zu kreieren. Ez azt jelenti, hogy Isten elhívott téged arra, hogy békét tudjál csinálni és teremteni. Etwas zu schaffen, was in unserer Gesellschaft nicht da ist. Valamit tudsz csinálni, ami ebben a társadalomban nincs meg. Halleluja! Halleluja! Eine unglaublich starke Aufgabe. Ez egy hihetetlenül nagyon erős feladat a Und számunkra. warum sollen wir das tun? És miért csináljuk mi ezt? Weil Gott selber ein Gott des Friedens ist. Azért, mert Isten a békességnek az Isten. Weil das Reich Gottes ist Gerechtigkeit, Friede und Freude im Heiligen Geist. Mert Isten ország igazságosság, békesség és szeretet az ő országa. Das Reich Gottes besteht aus Friede total. Istennek az országa teljes szeretetből áll. Friede im Neuen Testament ist ein Hauptsegenswunsch. Az új szövetségben a békesség ez egy alapvető áldás kívánat. Du musst mal die neutestamentlichen Briefe lesen. Olvasd el az új szövetségi leveleket. Sie beginnen alle und enden alle mit Friede von Gott, dem Vater und dem Herrn Jesus Christus. Mindegyik levél azzal kezdődik és azzal fejeződik be. Békesség legyen ti nektek, ami atyánktól, az Úr Jézus Krisztus. Friede ist ein Hauptsegen im Neuen Testament. Az új szövetségben a békesség az egy fő áldási pont. Das Evangelium. Az evangélium heißt Evangelium des Friedens. Úgy mondják, ez az evangélium, amelyik a békességnek az evangélium. Wo immer das Evangelium verkündigt wird, passiert Frieden. És mindenütt, ahol az evangéliumot hirdetik, ott békesség jön be, és békesség történik. Und Friede ist einer der wichtigsten Wege, wie Gott uns führt. És tudjátok, a békesség az az egyik legfontosabb út, ahogy Isten bennünket vezet. Zum Beispiel sagt der Apostel Paulus, az egyik helyen Pál apostol azt mondja, der Friede Gottes sei Schiedsrichter in deinem Herzen. Istennek a békessége legyen döntő bíró a te szívedben. Hast du Frieden, ist es von Gott. Hogyha békesség van a szívedben, akkor Istentől. Hast du keinen Frieden, Vorsicht. Hogyha nincs békesség a szívedben, akkor vigyázz. So Friede ist unglaublich wichtig. Ezért a béke nagyon fontos. Und du sollst ihn stiften. És neked kell ezt a békét csinálni. Du sollst ihn bringen. Neked kell ezt hozni az emberek. Du sollst ihn dahin tun, wo er nicht ist. Neked kell oda hozni azt a békességet, ahol nincs. Und jetzt werde ich über die hohe Kunst sprechen, Frieden zu stiften. És most annak a magas művészetéről fogok beszélni, hogy hogyan lehet békességet szerezni, békességet teremteni. Eine Kunst, die die Söhne und die Töchter von Gott beherrschen müssen. Egy
művészetről akarok beszélni, amit Isten fiainak és leányainak birtokolniuk kell, és tudniuk kell, hogy hogy kell ezt használni. Zuerst möchte ich eine Frage stellen. Először egy kérdést szeretnék feltenni nektek. Was ist eigentlich Friede? Tulajdonképpen mit jelent a béke? Gute Frage. Jó kérdés. Ich bin so froh, dass du die Frage gestellt hast. Én örülök neki, hogy te feltetted ezt a kérdést nekem. Dankeschön. Es gibt 1000 Antworten. Erre több ezer választ lehet hozni, Und die könnten wir jetzt alle geben. és most mindannyian felsorolhatnánk valamit. Aber ich möchte auf etwas kommen, was sehr überraschend ist. De én most valahol oda akarok kilukadni, ahol ez nagyon meglepő dolog lesz számodra, Sehr inspirierend. ami nagyon inspirálni fog téged, Und uns alle sehr ins Nachdenken bringen wird. és mindannyiunkat arra késztet, hogy nagyon elgondolkozzunk ezen a dolgon. 1. Korinther 14:33 sagt, Az 1 Korintus 14:33 az azt mondja, denn Gott ist nicht ein Gott der Unordnung, Isten nem a rendetlenségnek az Istene, sondern ein Gott des Friedens. hanem a békességnek az Istene. Das ist spannend, was hier geschrieben steht. Ez nagyon izgató dolog, amit le van írva. Das ist ein Gegensatz zwischen Unordnung und zwischen Frieden. A német fordítás szerint ez egy ellentét a rendetlenség és a béke. Immer wo Unordnung ist kein Friede. Tudod, az azért van, mert mindenütt, ahol rendetlenség van, ott nincsen béke, nincsen békesség. Und umgekehrt, És fordítva is így van, wo Gottes Ordnung hinkommt, da kommt Friede hin. ahol Istennek a rendje megérkezik, oda békesség is megérkezik. Wow! Überall, wo die Ordnung von Gott aufgerichtet wird, Mindenütt, ahol Istennek a rendje fel lesz állítva, in deiner Familie, a te családodban, an der Arbeitsstelle, a munkahelyeden, in deiner Schule, az iskolában, in deinem Freundeskreis, a baráti körödben, überall, wo Gottes Ordnung hinkommt, da passiert Friede. mindenütt, ahol Isten rendje megérkezik, ott békesség keletkezik. Wow! Das ist eine spannende Sache. Ez egy nagyon érdekes dolog. Was heißt jetzt Frieden stiften? De itt mit jelent, hogy békességet szerezni, vagy békességet hozni? Es bedeutet, die Ordnung von Gott in eine Situation bringen, wo keine Ordnung ist. Ez azt jelenti, hogy Istennek a rendjét egy szituációba belevinni, ahol rendetlenség van. Also zum Beispiel, Például, wo zwischen zwei Menschen nicht die Ordnung von Gott ist. ahol két ember között nem Isten rendje uralkodik, Das heißt, du und ich sollen die Ordnung von Gott hineinbringen, das heißt seinen Frieden stiften. ebbe a helyzetben nekünk kell bevinni Istennek a békességét, Istennek a rendjét, és ezáltal békesség keletkezik. Halleluja! Was für ein Wort für Ehepaare! Gondoljátok el, milyen fontos szó ez házaspárok számára. Jeder von uns ist berufen, anderen Ehepaaren zu dienen und Frieden zu stiften. Mindannyian el vagyunk arra hívva, hogy más házaspárok felé is szolgáljunk, és ott is békességet szerezzünk. Wenn sich Menschen zerstritten haben, Hogyha emberek veszekedtek és vitatkoztak, du bist berufen, Frieden zu stiften. el vagy arra hívva, hogy békességet szerezzél Die között. Ordnung von Gott hineinzubringen. Istennek a rendjét, hogy oda bevidd közé. Die Liebe des Vaters hineinzubringen. Atyának a szeretetét bevigyed oda Die közé. Vergebung von Jesus hineinzubringen. Jézusnak a megbocsátását bevigyed oda közé. Halleluja. Halleluja. Du als Sohn und als Tochter von Gott bist ein Friedenstifter. Te, mint Istennek a fia és Istennek a leánya, te békességszerző. Die Friedensstifter werden Söhne und Töchter von Gott Mert genannt. az ige azt mondja, a békességszerzői fognak Isten fiainak és leányainak nevezni. Das bedeutet praktisch, Ez gyakorlatban azt jelenti, Gott hat seine Hand auf dein Leben gelegt. Isten az ő kezét a te életedre helyezte, Und du sollst nicht nur ein bisschen Frieden dir wünschen, és nem az a fő kívánságot kell, hogy legyen, hogy én kérek egy kis békét, sondern du sollst Frieden bringen. hanem neked kell békességet vinni Ihn másoknak. schaffen, ihn kreieren, Neked kell békességet csinálni másoknak. ihn wiederherstellen. Neked kell a békességet újra helyreállítani. Es gibt keine Alternative. És erre nincsen alternatíva. Ungarn braucht Friedensstifter und Friedensstifterinnen. Magyarországnak szüksége van békességszerzőkre, férfiakra és asszonyokra. Weil das sind die Söhne und die Töchter von Gott. Mert
Ezek Istennek a fiai és Istennek a leányai. Halleluja! Halleluja! Man erkennt sie daran, dass sie in der Lage sind, Frieden zu stiften. Arról lehet őket megismerni, hogy abban a helyzetben vannak, hogy tudnak békességet szerezni. Versöhnung zu wirken. Tudnak olyan dolgokba közreműködni, ahol békességet Streit zu schlichten. Ők abban a helyzetben vannak, hogy veszekedéseket békévé tudnak fordítani. Neid und Eifersucht zu bekämpfen. Féltékenységet és irigység ellen tudnak használni. Halleluja! Halleluja! Du bist von Gott dazu erwählt. Isten kiválasztott téged erre. Vielleicht weißt du das gar nicht. De lehet, hogy te még nem is tudsz erről. Irgendwo in deiner Nähe gibt es Konflikte. Valahol a te közeledben biztos vannak konfliktusok. Irgendwo in deiner Nähe gibt es Situationen ohne Frieden. Vannak olyan helyzetek, ahol nincs békesség. Und Gott hat dich erwählt, einen Unterschied zu machen. És Isten kiválasztott téged arra, hogy egy különbséget jelentsen a te megjelenésed. Ich erzähl dir mal, was mir neulich passiert ist. Én elmesélem neked, hogy mi történt velem múltkor. Ich war im Flugzeug von Paris nach Westafrika. Én úton voltam itt a repülőben Párizsból Nyugat-Afrikába. Und ich war auf dem Weg in ein vollkommen muslimisches Land für eine große christliche Konferenz. És úton voltam azért, hogy egy teljesen muszlim országban egy keresztény konferencián részt vegyek. Weil Jesus verändert die Nationen der Welt. Mert Jézus megváltoztatja a világnak a nemzeteit. Er hat alle Macht im Himmel und auf der Erde. Ővé minden hatalom a mennyben és a földön is. Glauben wir das hier in Ungarn? Hiszitek ezt itt Magyarországon is? Nicht der Teufel hat alle Macht. Jesus hat alle Macht. Nem az ördögnek van minden hatalma, hanem Jézusnak van minden hatalma. Wir saßen alle in dem Flugzeug in Paris. Mi ott ültünk mindannyian repülőbe, Párizsba. Und wir warten auf den Abflug. És arra várunk, hogy elinduljon a repülő. Und wir haben uns alle gewundert, warum es nicht losgeht. És egyre jobban csodálkoztunk, hogy miért nem indulunk még. 5 Minuten, 10 Minuten, 15 Minuten, 20 Minuten und das Flugzeug geht nicht los. 10, 15, 20 perc, és a repülő még mindig nem indult el. Dann kam eine Stewardess und hat gesagt, akkor jött egy stewardess, és a következőt mondta. Wir müssen immer noch ein bisschen warten, wir warten noch auf eine Person. Még kell, hogy várjunk, mert várunk egy bizonyos személyre. Die Laune im Flugzeug war katastrophal. A repülőben az embereknek a kedély állapota katasztrofális. Schließlich etwa nach einer halben Stunde végül egy fél óra múlva erscheint am Eingang eine Frau. Bejön a bejáratnál egy asszony. Sie hat eine riesige Tasche bei sich. Hatalmas nagy táska volt nála. Stellt die Tasche in das Flugzeug rein. Beállítja a táskáját a repülőbe. Und verschwindet. És elmegy. Kurze Zeit später kommt eine zweite Frau. Rövid idővel később jön egy második asszony. Eine ganz dünne, schwarze, afrikanische Mama. Egy nagyon sovány, fekete bőrű afrikai mama. Auf ihrem Arm ein kleines Baby, etwa 6 Monate alt. A karján egy körülbelül 6 hónapos kisgyermeket. Und über ihrem Rücken eine riesige Tasche. És a hátán egy hatalmas nagy táskát hozott. Als ich ihr Angesicht gesehen habe, habe ich sofort gemerkt, oh mein Gott, da ist irgendwas passiert da draußen. Ahogy megnéztem az arcát és rátekintettem, azra gondoltam, itt biztos valami történt kint. Die Stewardess geht auf diese junge Frau zu, total genervt. A stewardess oda megy ehhez az asszonyhoz, teljes idegesen. Und sagt, zeigen Sie mir Ihr Ticket. Azt mondja, mutassa meg a repülőjegyét. Sie, schwer bepackt, packt Ihr Ticket raus, sagt hier. Nagy csomagok között kezd keresgélni, végre előhúzza, oda mutatja, azt mondja, itt van. Sie guckt sich das Ticket an. Megnézi a jegyet. Kullert die Augen nach oben. A szemeit fölfelé tekeri. Ach, das ist ganz dort hinten im Flur, ganz da hinten. Az ott egész hátul van, a folyosó végén, oda kell, hogy menjen. Da stand diese eine schwere Tasche. Ott volt az a nehéz táska. Sie hatte eine riesige Tasche über ihrem Rücken. Másik táska a hátán. Und vorne das kleine Baby. Elől meg a kis baby. Und ich sah alles und ich dachte, jetzt bin ich mal gespannt, was passiert. És én mindezt láttam, és nagyon kíváncsi voltam, hogy mi fog most történni. Und wisst ihr, was passierte? Nichts. Tudjátok, mi történt? Die Stewardess ist verschwunden, sie war sauer. A stewardess elment, mert annyira keserű volt. Und ich habe gedacht, jetzt bin ich mal gespannt, was passiert. Akkor arra gondoltam, na most kíváncsi vagyok, mi fog most történni. Die Frau versuchte, diese schwere Tasche zu nehmen und zu ziehen.
Az asszony megpróbálta ezt a nehéz koffert megfogni, és maga után húzni. Aber jetzt war sie im Flugzeug und da war so ein Teppich drin und die Tasche ist nicht, die war zu schwer, die ging nicht. És a repülőben egy szőnyeg volt, és az a táska nem csúszott azon a szőnyegen, és alig lehetett húzni. Kein Angestellter, keine Stewardess, niemand half dieser Frau. Egy stewardess és egy alkalmazott se jött oda segíteni. Und wir saßen alle da und warteten, dass das Flugzeug erst Mi nagyon ott ültünk a repülőbe, és arra vártuk, hogy végre mikor indulunk el. Das Anschnallzeichen war schon lange an, wir waren alle Már angeschnallt. rég be volt kapcsolva a lámpa, hogy be kell mindenkinek kötni magát. Und dann sagte ich zu Jesus, Herr, was denkst du darüber? És aztán azt mondtam, Úr Jézus, te mit gondolsz erről a dologról? Und mir war so, als wenn Jesus sagt, du. És én úgy éreztem, mint a Jézus azt mondta volna, te vagy a soron. Du machst jetzt einen Unterschied. Te fogsz most egy különbséget tenni itt a többi ember között. Frieden stiften ist dran. Most az következik, hogy békességet szerezzél. Also habe ich mich gegen alle Regeln losgeschnallt. Ezért minden előírás ellenére kibontottam a bekötöző Bin zu der szarkamat. afrikanischen Frau hingegangen. Oda mentem az afrikai asszonyhoz. Habe mit meinem gebrochenen Französisch zu ihr gesagt, ich helfe Ihnen. Az én töredékes francia nyelv tudásommal azt mondtam neki, hogy én segítek neked. Dann habe ich die schwere Tasche genommen. Fogtam a nehéz táskát, tényleg nehéz volt. Richtig schwer. Igazán nehéz volt. Und habe gesagt, ich zeige Ihnen den Weg, das ist ganz dorthin. Azt mondtam, én megmutatom önnek az utat, hogy hova kell Und ich menni. fing an, durch den Gang zu gehen mit der schweren Tasche. Én az egész folyosón végig cipeltem ezt a nehéz táskát. Alle Augen waren auf mich gerichtet. Minden szem én rám nézett. Aha, das ist der zu spät kommt. Azt hitték, hogy ez az, aki túl késő jött. Aha, er hat auch noch eine schwarze Freundin. Még van egy fekete barátnő is. Und das ganze Gepäck, was der mitbringt. És most még az összes kofferját is maga után húzza. Na nézd meg! Und ein Baby hat er ihr auch noch gemacht. Na és még egy bébit is csinált ennek a fekete nőnek. Du konntest die Blicke sehen. Te láttad az arcukból és a szemükből, a tekintetükből, hogy ezt gondolják. Es war wie ein Spießrutenlauf. Tudod, ez nagyon nehéz volt, mint egy veszőfutás volt ott végigmenni a folyosón. Und dann sah ich, wie die schwarze Frau mit ihrer Tasche hängen blieb. Der Gang war zu schmal. És aztán egyszer csak azt látom, hogy visszanézek, hogy az asszony megakadt a táskájával, Sie mert a hatte ja folyosó immer túl noch das keskeny volt. Baby auf dem Arm. Elakadt a nagy táskával, mert a bébit is kellett, a fogja az ölébe. Dann habe ich die Tasche liegen lassen, bin nochmal zu ihr zurück. Akkor letettem a nehéz táskámat, visszamentem hozzá. Hab gesagt, ich nehme Ihnen auch noch die Tasche ab und habe sie auf meinen Rücken genommen. Lehettem a hátáról a hátizsákot, és az én hátamra tettem. Ihr hättet dabei sein müssen. Ott kellett volna, hogy legyetek, Eine hogy lássam. Tasche auf dem Rücken. Hatalmas nagy táska a hátamon, és Hinterher. húztam magam után, Und hinter mir eine afrikanische Lady, die ich noch nie gesehen és habe. mögöttem egy afrikai asszony, akit még életemben nem Ein láttam. afrikanisches Baby auf ihrem Arm. Édes kis afrikai bébivel akarják. Alle Augen waren auf uns gerichtet. És minden szem mireált nézett. Und die Menschen waren nicht sehr freundlich. Hát kell, hogy mondjam, hogy az embereknek nem nagyon Weil barátságos. sie hatten schon eine halbe Stunde gewartet auf das Abfahren des Flugzeugs. Körülbelül fél órát kellett, hogy várjanak, amíg elindult a repülő. Schließlich kamen wir den ganzen langen Gang da hinten an. Aztán a végén megérkeztünk az egész hosszú folyosó végére. Sie saßen mitten zwischen 6 Chinesen. Ő, ez az asszony, 6 kínai között ült. Die Frau hat mir echt leid getan. Én nagyon sajnáltam az Es asszonyt. war der hinterste Platz Az a leghátsó hely volt. und alles um sie herum war voller Chinesen. És körülötte minden tele volt kínaiakkal. Ezt mondták. Dann habe ich versucht, noch einen Platz zu finden fürs Gepäck. Alles war voll. Megpróbáltam még egy helyet találni a csomagnak, de minden hely tele volt már pakolva. Es war richtig schweres Arbeit. Ez nagyon nehéz munka volt aznapra. Und dann habe ich alles verstaut. És akkor végre már mindent Die Frau elpakoltam. sagt, hier ist Ihr Platz, nehmen Sie Ihr Baby auf den Arm. Mondta, hogy itt az ő helye, vegye le a bébit, és most már Und leülök. Gott segne Sie. Isten áldja magát. Urbi et Orbi. Urbi, Orbi, mint a... Und dann bin ich wieder den Flur zurück auf meinen Platz. Erre visszamentem a folyosón az én helyemre. Alle Augen waren auf mich gerichtet. Minden szem én rám nézett. Und dann saß ich, És aztán ott ült. habe mich eingeschnallt. Bekötöttem magam.
Und ich habe geguckt, wie fühlst du dich jetzt? És aztán próbáltam megvizsgálni, hogy érzed most Und magad. obwohl alle Leute mich so böse angeguckt haben Annak ellenére, hogy minden ember olyan haragosan, mérgesen nézett én rám, und sauer auf mich war és mindenki keserű volt rám, und meine schwarze Freundin és az én fekete barátnőm, und mein uneheliches schwarzes Baby, ugye, és az én törvénytelen fekete gyerekemről gondoltak, saß ich dort ott ültem, und ich war glücklich. és én boldog voltam. Ich war glücklich. Én boldog voltam. Total glücklich, wie es Jesus gesagt hat. Teljesen boldog volt, úgy, ahogy Jézus mondja. Weil ich habe geholfen, Mert én segítettem Frieden zu bringen, békességet hozni. wo Chaos und Stress war. Ahol káosz és stressz uralkodott. Die Frau war am Heulen, als sie in das Flugzeug reinkam. Amikor bejött az asszony a repülőbe, már sírt. Ich weiß nicht mal, was da draußen passiert Én nem war. is tudom, hogy mi történt vele ott, mielőtt bejött volna. Ist auch total egal. Ez teljesen mindegy. Aber in dieser Sekunde, De ebben a másodpercben, genau in dem Augenblick, pontosan ebben a pillanatban suchte Gott nach jemandem, keresett Isten valakit, durch den er Frieden bringen konnte. aki keresztül békességet tud hozni a helyzetbe. So, ich saß da und fühlte mich glücklich. Én ott ültem, és borzasztó boldognak éreztem. Ich fühlte die Salbung des barmherzigen Samariters. Én éreztem az irgalmas samaritánusnak a kenetét magamon. Aha. Sagte, ja, gut, gut. Mondom, ez így jó. In diesem Augenblick Ebben a pillanatban höre ich die zarte Stimme des Heiligen Geistes ganz klar in meinem Herzen. hallom a Szent Szellemnek a hallgatját egész mélyen a szívemben. Und weißt du, was er mir gesagt hat? Tudod, hogy mit mondott neki? Er hat gesagt, Peter, das war ganz cool, ganz gut. Azt mondta Péter, ez nagyon jó volt, Aber was noch viel wichtiger ist, de ami még fontosabb, was jetzt gerade im Herzen dieser afrikanischen Frau passiert auf dem Flug nach Afrika. az, ami ennek a fekete afrikai asszonynak a szívébe történik a repülés ideje alatt, ami az ő életében most történik. Und ich musste nachdenken, was passiert jetzt in mir? És azon kezdtem gondolkozni, mi is történik most ebben az asszonyban. Und dann kam es mir. És akkor jött, Diese Frau wird sagen, oh Gott, ez az asszony azt fogja mondani, ó Istenem, du hast mir einen Engel geschickt. te egy angyalt küldtél nekem segítségemre. Ich wäre nie da reingekommen. És sose tudtam volna bejutni Und dann die egyedül. bösen Blicke der Menschen És az embereknek ezek a gonosz pillantásai, und all das, was vorher gelaufen ist. és minden, ami előtte kint még történt, Aber du hast mir jemand geschickt. de te valakit küldtél nekem. Und meine Seele hat jetzt Frieden. És az én lelkemben is most békés. Danke, lieber Gott, wenn es dich gibt. Lehet, hogy így gondolta, köszönöm, jó Isten, ha vagy fontot, Du bist ein guter Gott sein. te biztos egy jó Isten vagy, hogy így segítettél rajta. Gott, Isten keres téged. die Söhne und die Töchter von Gott, Istennek a fiai és a leányai, das sind Friedensstifter, ők azok, akik békességet szereznek. die die Ordnung von Gott dahin bringen, wo keine Ordnung Akik ist. Istennek a rendjét oda viszik, ahol nincs rend és káosz uralkodik. Und in dem Moment, wo sie die Ordnung, das, was von Gott jetzt dran ist, in die Situation hineinbringen, És abban a percben, ahogy Istennek a rendjét abba a kaotikus helyzetbe beviszem, wird Friede da sein. akkor jön a békesség. Halleluja. Du bist so ein. Te egy ilyen békesség Ein vagy. Sohn, eine Tochter von Gott. Istennek a fia és leánya. Und deine Bestimmung ist es, Frieden zu stiften. És a te elhívásod ez, hogy békességet szerez. Frieden hervorzubringen. Békességet hozzál elő. Frieden zu schaffen mit der Liebe Gottes. Békességet teremtsél Istennek a békességet. Durch den Heiligen Geist. Szent Szellemen keresztül. Nichts ist unmöglich. Semmi sem lehetetlen. Eines Tages kam ein Mann zu mir. Egy nap egy ember jött hozzám, egy férfi, Er war von Leuten aus der Gemeinde erwischt worden, dass er aus einem Freudenhaus rauskam, aus einem Hof, Rotlichtviertel. a férfi testvérei a gyülekezetből meglátták őt akkor, amikor kijött egy nyilvános prostituált házba.
Das ist eine peinliche Situation. Ez egy kellemetlen szituáció. Kein Kommentar in Ungarn. Nincs kommentár Magyarországon ehhez. Ich probiere es nochmal. Én még egyszer próbálom. Eine peinliche Situation. Egy kellemetlen szituáció. Sehr peinlich. Nagyon kellemetlen. Und er dachte sich in seinem Herzen, És ő arra gondolt az ő szívében, die Leute, die mich gesehen haben, gehen sowieso zum Pastor und erzählen es ihm. azok az emberek, a testvéreim, ugye, akik látnak engem, hogy onnan kijöttem, akikkel találkoztam, úgyis elmennek a pásztorhoz, és úgyis elmesélik neki. Also gehe ich lieber gleich zu ihm. Akkor inkább legszívesebben én elmegyek leggyorsabban ő hozzá személyesen. Und so stand er vor mir. És így állt ott előttem. Schweißperlen auf der Stirn. Izzadság cseppek voltak a homlokán, Zitter. a kezei remegtek, Peinlich. borzasztó kellett. Keine schöne Situation. Nem egy szép helyzet. Weder für ihn noch für mich. Az ő számára sem volt szép, de az én számára sem volt. Aber das Schlimmste sollte noch kommen. De a legrosszabb még ezután jött. Wir saßen dort. Ott ültünk, Sünde bekannt. ő beismerte. Wir haben zusammen geweint. Együtt sírtunk, Er hat mir sein Leben erzählt. elmesélte az életét nekem, Es war schlimm. szörnyű volt. Aber wir wussten, De mi tudtuk, weil es öffentlich geworden war hogy mivel ez nyilvánosságra jutott az egész und dolog, weil die Situation sich so eskaliert hatte, wie sie jetzt war, és tudtuk, hogy a szituáció az tovább fog menni, mint egy futótűz, és el fog terjedni. und weil er Schaden abwenden musste er jetzt zu seiner Frau gehen. És mi tudtuk, hogy mielőtt valami nagyobb baj történik, most neki el kellett menjen az ő feleségéhez, Bevor és el kellett, hogy mondja, noch viel schlimmer wird. nehogy a felesége hátulról máskor hallja meg az egész. Ich sagte ihm, du musst es tun. Es gibt keine andere Möglichkeit. Én azt mondtam neki, ezt meg kell, hogy most csináljad, el kell, hogy mondd a dolgot a feleségének, nincs más lehetőség. Nincs más út, ezt ki kell mondani. Und er zittert und sagt, ich kann es nicht, ich kann es nicht. És a kezei remegtek, és azt mondta, hogy én nem tudom ezt megcsinálni. Nem tudom el. Kommst du mit? Azt mondta, gyere el velem. Kommst du mit? Gyere el velem. Ich sagte, ich komme mit. Azt mondtam, Aber ich habe es mir nicht so schlimm vorgestellt, wie es dann kam. de nem képzeltem, hogy ez ilyen szörnyű lesz, mint ahogy lett az. Wir fuhren zusammen zu seinem Haus. Elmentünk együtt az házához, Wir setzten uns ins Wohnzimmer. leültünk a nappali szobába, Seine Frau wunderte sich schon, wieso kommt er mit dem Pastor? az asszony csodálkozott, hogy jön a férjem a pásztorral, miért? Ja, wir wollen über was Wichtiges sprechen. Mi valami fontos dologról szeretnék veled beszélgetni. Dann habe ich gesagt, fang an. Mondtam neki, hogy akkor kezdjél. Ja, fang du an. Mondta. Du musst es erzählen. Mondtam, hogy neked kell kezdeni. Es war peinlich. Kellemetlen. Schließlich schluckte er und dann hat er seiner Frau gesagt. A végén hát nyelt és minden, és aztán elmondta a feleség. Und was dann passiert ist, war wie, wenn du dabei bist, wie wenn ein Mord passiert. És ami történt, az olyan, mint hogyha ott lennél valahol egy helyszínen, ahol egy gyilkosság történt. Die Frau schrie Az azt mondja, kiabált, sikított, und sie weint und weint und és weint. sírt, és sírt, és sírt. Ich sagte, Gott, du musst mir jetzt helfen. Én azt mondtam, Isten, most segítségnél rajtam. Ich war noch nie in so einer Situation. Még sose voltam egy ilyen helyzetben. Und ich fing an, innerlich im Geist zu beten. Was anderes kannst du gar nicht tun. A szívembe elkezdtem a szellemben nyelveken imádkozni, más nem is tudsz csinálni egy ilyen helyzetben. Und ich spürte, wie durch das Beten im Heiligen Geist Gottes Gegenwart kam. És én éreztem, hogy a nyelveken imádkozáson keresztül, hogy jön Istennek a jelenléte a szívembe. Weißt du, das ist das Erstaunliche. Tudod, ez nagyon csodálatra méltó dolog, Dass oft in den unmöglichsten Situationen, hogy nagyon gyakran a leglehetetlenebb helyzetekben, wenn du es am wenigsten denkst, hogy amikor a legkevésbé gondolsz erre, Gott kommt. akkor jön Isten. Seine manifeste Gegenwart. Az ő érezhető jelenléte Und jön. dann ging ich hin, habe meinen Arm um sie Oda gelegt. mentem és átöleltem az asszonyt. Ich sage, ich verstehe dich so. Oh, das tut so weh.
És ez nagyon fáj neked. Mir tut's auch so weh. És hidd el, hogy én nekem is nagyon fáj. Aber weißt du was? De tudod mit? Das war auch der Teufel, der eure Ehe zerstört. Meg kell, hogy mondjam neked, hogy az ördög az, aki a házasságot Und natürlich, nach dem Wort Gottes kannst du dich scheiden lassen. És természetesen az Isten igéje szerint most elválhatsz. Aber bei Gott gibt es immer eine Hoffnung. De Istennél mindig van egy reménység. Und etwas Übernatürliches ist passiert. És akkor valami természet fölötti dolog történt. Ich kann euch das nicht erklären. Én azt nem tudom megmagyarázni nektek. Aber etwas ist passiert im Raum des Geistes. Was valami történt a szellemi térben. Sie beruhigte sich immer mehr, immer mehr, immer mehr. Az az, hogy egyre jobban megnyugodott, egyre nyugodtabb lett. Und dann habe ich gesagt, jetzt gehen wir zusammen zu Gott. Er ist hier, ich spüre ihn. És aztán seine Gegenwart. Most együtt oda megyünk Istenhez, mert én érzem, hogy itt van, én érzem az ő jelenlétét. Ich weiß auch nicht, was man da macht, aber er ist hier. És azt mondtam, hogy én sem tudom, mint pásztor se, hogy mit kell csinálni, de Isten itt van most közöttünk. Und dann haben wir uns zusammen an den Händen genommen. Aztán egymást kézen fogtuk. Haben seine Gegenwart angenommen. Elfogadtuk az ő jelenlétét. Vergebung gebeten. És utána a megbocsátást imádkoztunk. Frieden ausgesprochen. És utána békességet mondtunk. Die Liebe des Vaters im Glauben freigesetzt. Az Atyának a szeretetét hitve elfogadtuk. Die Macht Satans gebrochen im Namen Jesu. Sátának a hatalmát összetörtük Jézus nevében. Neue Gnade, neuen Segen erbeten. Új kegyelmet és új áldást kértünk erre a házasságra. Um Heilung für die Seele. És gyógyulást a lélek és a Schmerz. És hogy a fájdalom die menjen. Wunden, die da drin sind. Azok a sebek, amik ott keletkeztek. Das Vertrauen, das gebrochen war. Hogy éppen ami összetört, hogy meggyógyuljon. Um es kurz zu machen, das war ein Prozess, der ins Rollen kam. Die Ehe ist gerettet worden. Csak hogy röviden összefoglaljam, képzeljétek el, ez a házasság meg. Durch Gottes Gnade und durch die Freisetzung seines Isten kegyelme által és Jézus Krisztus szeretetének. Manchmal braucht es einfach einen Menschen, der dabei ist. Tudjátok, néha szükség van egy embernek, aki ott van a két szenvedő mellett. So viele Familien würden sich wünschen, olyan sok család kívánna ezt, dass mal reinkommt jemand, ein Christ, und ihnen vermittelt und ihnen Versöhnung valaki bejön a családba, egy keresztény, és közöttük segít békességet szerezni, és helyreállítani azt, ami összetört. An so vielen Arbeitsstellen in Ungarn brauchst du Menschen, die aufstehen und versöhnen und Konflikte lösen. Tudod, Magyarországon is olyan sok munkahelynek van szüksége arra, hogy bejöjjön egy keresztény, és az emberek között békességet hoz. Und das Wort des Friedens, das Wort der Versöhnung sprechen. És a békességnek a szavát, és a kibékülésnek a szavát kihirdesse. Vergebung freisetzen. Embereknek a megbocsátást kihirdetni. Liebe bringen, wo Hass vorher war. Szeretetet vinni ott, ahol gyűlölet volt. Ehepartner wieder zusammenführen. Házaspárokat újra összevezetni. Kinder mit ihren Eltern versöhnen. Gyerekeket a szüleikkel kibékíteni. Ich möchte euch noch etwas erzählen aus meinem Dienst. Én még valamit akarok mesélni nektek az én szolgálatomról. Ich habe ein großes Herz für Kinder und junge Leute. Nagyon nagy szívem van fiatalok és gyerekek számára. Auch besonders für Pastorenkinder. Különösen szeretem a pásztoroknak a gyermekeket. Weil ich weiß, Pastorenkinder haben es manchmal nicht so einfach. Mert én tudom, hogy a pásztorok gyerekeinek néha nem olyan egyszerű a helyzetük. Und das erste Mal, als es passiert ist, sprach der Geist Gottes zu mir. És először, amikor ez történt, akkor a Szent Szellem szólt én hozzám. Und sagt, Peter, du musst mit dafür sorgen, dass Kinder, die im geistlichen Dienst verwundet worden sind, dass sie wiederhergestellt werden. És a Szent Szellem azt mondta nekem, hogy Péter, most neked kell gondoskodnod arról, hogy azok a gyerekek, akiknek a szülei a szellemi szolgálatba állnak, és megsérültek, hogy ezek újra meggyógyulnak. Und Gott hat immer wieder Kinder geschickt, die frustriert waren wegen irgendwelchen geistlichen Dienst, und Gott hat sie wiederhergestellt. Képzeljétek el, Isten mindig újra és újra pásztor gyerekeket küldött hozzám, akik frusztráltak voltak mindenféle dolgok miatt, amit láttak, hallottak, és Isten helyreállította őket. Sie waren aufgegeben von der Gemeinde, aufgegeben von ihren Eltern. Higgyétek el, hogy őket feladták már a saját gyülekezetük, és a saját szüleik is lemondtak. Manche waren in Drogen, manche waren in Alkohol. Egyesek a drogozásban voltak benne, mások Menschen haben sie aufgegeben. az emberek lemondtak róluk. Aber Gott hat sie nicht De aufgegeben. Isten nem mondott le róluk. Und Gott sucht auf einen Menschen, És Isten keresett egy ember, der Friede stiftet, aki hajlandó békét szerezni, Versöhnung bringt, aki kiegyezés, kivétel, Wiederherstellung vom Vater és freisetzt. az atyának az újra helyreállításra tudja hozni a Und du családot. sollst so jemand sein. És neked kell valaki ilyennek lenni. Ungarn hungert nach
Söhne und Töchter von Gott suchen. Magyarország éhezik férfiak és nők után, akik Istennek a békességét és kiegyezést hoznak. Und die die hohe Kunst des Friedens stiften. És akik a békességszerzésnek a magas megbizatását megkapják és elvárják. Und die Ordnung Gottes in Situationen bringen, wo die Ordnung Gottes nicht da ist. És olyan emberekre vágyik ez az ország, akik elvállalják ezt a munkát, és békességet hoznak ott, ahol nincs békesség. Ich glaube, dass Gott sich für heute wünscht, Én azt hiszem, hogy Isten ma ezt kívánja, dass Hunderte hier in diesem Raum hogy százak itt ebből a helységből freigesetzt werden, etwas empfangen, fel lesznek szabadítva és kapjanak valamit, was Nachbarschaften und Freundeskreise und Schulen und Arbeitsstellen verändern wird. ami baráti köröket, családokat, szomszédokat, munkahelyeket megváltoztat. Gott hat uns einen Dienst der Versöhnung gegeben. Isten nekünk a kibékítésnek, a békülésnek a Ein szolgálatát. Dienst des Friedensstifters. Egy szolgálatot, amelyik a békesség alapítására. Und du kannst ihn tun, wenn du jung bist, und du kannst ihn tun, wenn du schon 80 oder 90 Jahre És ezt alt a szolgálatot végezheted akkor is, ha fiatal vagy, de akkor is, hogyha 70 vagy 80 éves. Du kannst ihn als Sportler tun, als Businessmann, als Hausfrau. Te ezt tudod végezni, mint sportember, mint üzletember, mint háziasszony. Als Student an der Universität oder als Arbeitsloser. Mindegy, hogy lehetsz az egyetemen is, vagy pedig lehetsz munkanélkül is. Als Ezt tudod. Politiker oder Businessmann. Lehet, hogy egyszerű ember vagy üzletember vagy. Als eine Frau eines hohen Beamten. Lehet egy magas tisztségviselőnek a felesége vagy. Oder als eine Mutter von 5 Kindern. Vagy 5 gyereknek az édesanyja. Mindegy. Du kannst diesen Dienst tun. Ezt a szolgálatot te tudod Du bist von végezni. Gott dazu berufen, Frieden zu Isten stiften. erre hívott el téged, hogy békességet szeretnél. Nicht nur Frieden zu wollen, Nem csak a békességet akarni, Harmonie zu wollen, nem csak harmóniát keresni, sondern Frieden zu stiften. csak békességet hozni olyan helyzetre. Halleluja. Es gibt auch einen falschen Frieden. Van egy nem igazi vagy fals békesség. Ein Friede, der nicht wirklich Friede ist. Egy olyan békesség, ami nem igazi békesség. In Deutschland sagt wir dazu ein Scheinfriede. Németországban azt mondjuk, hogy ez csak egy látszott béke. Nach außen hin sieht alles tutti frutti und paletti aus. Kifelé minden tutti frutti paletti úgy néz ki, de belül semmi. Jeder lächelt jeden an. Mindenki mosolyog a másikra. Und man hat schon den Dolch in der Hand, um ihn in den Rücken Már reinzufahren. látja az ember a kést a kezébe, hogy ha elfordul a hátába, szúrom a kést. Gibt es das nur in Deutschland? Ez csak Németországban van így? Das gibt es auf der ganzen Welt. Higgyétek, ez az egész világon van. Ja, du sagst, oh, du bist so nett. Azt mondják, te olyan kedves Und vagy. in der anderen Hand hast du einen Molotow-Cocktail. És a másik kezedben egy Molotov koktél van. Du verstehst, was ich meine. Tudod, érted, ugye, hogy Das ist ein fauler Friede. ez egy fals friede. Ein Scheinfriede. Egy fals békesség. Den sollen wir nicht stiften. Látszott békesség, és ilyet nem kell, hogy Den csinálják. sollst du nicht kreieren. Ilyet ne csinálják. Gott hat was Besseres. Istennek valami jobb van a Es ist számában. der Friede, den der Friedefürst Jesus Christus uns selber geschenkt Ez hat. az a békesség, amit Isten készített neked, amit a békesség fejedelme akar neked adni. Gerecht gemacht durch Glauben haben wir Frieden mit Gott. Itt által megigazoltunk, és ezért békességünk van Istennel, erről beszélünk. Du hast Frieden mit Gott, Neked Istennel van békességed, weil er hat dich gerecht gemacht. azért, mert téged megigazolott. Der Kampf zwischen dir und Gott ist vorbei. Közted és Isten között a harcnak vége. Zwischen dir und Gott ist Friede. Közted és Isten között békesség Durch die uralkodik. Gerechtigkeit Jesu Christi. Jézus Krisztusnak az Vom igazságossága áll, Kreuz von Golgatha. és a Golgotai kereszt áll. Du bist mit Gott versöhnt. Te ki vagy békítve Istennel. Du hast den Dienst der Versöhnung bekommen. Ezért a békességszerzés szolgálatát kaptad meg. Du kannst Menschen in Frieden mit Gott hineinbringen. Embereket te be tudsz vezetni Istennek a békességébe. Dass wir nicht nur untereinander, sondern auch mit Gott Frieden bekommen. Hogy nem csak egymással, hanem Istennel is kapjanak Weil sie békességet. die Gerechtigkeit von Jesus annehmen. Akkor, hogyha Jézus Krisztusnak az igazságosságát Durch den Glauben. hiten keresztül, Und haben Frieden mit Gott. és békéjük lesz Isten. Du sollst ein Friedensstifter sein auf der ganzen Linie. Az egész vonalon kell, hogy békességszerző legyél. Und ich sage dir etwas heute. Én ma mondok neked Manche valamit. glauben das nicht, aber ist egal. Van, akik ezt most nem hiszi, de mindegy nekem. Das ist, was uns wirklich glücklich macht. Higgyétek el, hogy ez az, ami minket valóban boldoggá tehet. Total glücklich, Ez teljesen boldoggá wenn tehet. du Frieden bringst. Hogyha
békességet, Frieden stiftest, békességet szerz, Versöhnung, kivékülés, Konflikte löst, konfliktusokat megoldás, Menschen miteinander wieder in Liebe zusammenführen. embereket szeretetbe összevezet. In Situationen, wo niemand mitmacht, du die Initiative ergreifst. Olyan szituációban, ahol senki nem segít, te fogsz ott lenni, aki az iniciatívát elkezded, és te Und in fogod die megtenni. Situation die Ordnung Gottes reinbringst. És te fogod Isten szeretetét és Isten helyzetét behozni ebbe a dologba. Dann kommt sein Frieden. Akkor jön az ő békessége. Halleluja. Halleluja. Während ich das Wort Gottes gerade verkündige, Addig, amíg most én Isten igényt hirdetem itt neked, kommt in manchen Köpfen die Ordnung Gottes rein. addig közöttetek egyes fejekben Isten rendje érkezik. Und sogar noch mehr, in manche Herzen És még több, valakinek a szívét mozgatja Isten békessége most. kommt die Ordnung Gottes rein. És Isten rendje most jön a te szívedbe. Okay. Du willst mich in der Gemeinde gebrauchen, Frieden zu stiften? Istenem, neked szükséged van én rám gyülekezetbe, hogy Nicht nur alles békét laufen zu lassen, wie es war, nem azért csak, hogy hagyjuk, hogy minden úgy menjen, ahogy eddig is ment, sondern die Ordnung Gottes, seinen Frieden hineinzubringen. hanem Isten rendje és békesség jöjjön mindenbe bele a gyülekezetbe. Der Vater im Himmel sagt, A mennyei Atya azt mondja, aber ich fühle mich so schwach. de én olyan gyengének érzem magam erre. Gott sagt, Isten azt mondja, beste Ausgangsposition. ez a legjobb kiindulási pont. Weil meine Kraft ist in deiner Schwachheit, Mert az én erőm a gyengéken keresztül lesz erős. nicht in deiner Stärke. Nem a te erődbe menjünk. Halleluja. Halleluja. Beste Ausgangsposition. A legjobb kiindulási pont, ha ezt mondom. Ohne ihn können wir nichts tun. Nélküle nem tudunk semmit se cselekedni. Wir brauchen ihn. Nekünk szükségünk van őre. Seine Liebe, Az ő szeretete, sein Mut, az ő bátorsága, seine Kühnheit, az ő elszántsága, seine Entschlossenheit, az ő hatalmas kitartása, seine Weisheit, az ő bölcsessége, sein Wort, az ő igéje, sein Heiligen Geist, az ő szent szelleme, sein Herzschlag. az, ahogy a szíved er az emberekért. Enorm glücklich werden die sein, Fantasztikus boldogok lesznek azok, die Frieden stiften, akik békességet szereznek, Versöhnung bringen, és kibékülést hoznak, die Liebe des Vaters installieren. akik az atyának a szeretetét hozzák. Denn sie sind Söhne und Töchter von Gott. Mert ők lesznek Istennek a fiai és leányai. Oh, ich spüre Gottes Kraft bisher. Én érzem Istennek az erejét itt most. Ich dachte mir am Ende der Botschaft, ich würde gerne etwas tun. Én azt gondoltam, hogy az üzenetem végén most szívesen cselekednék valamit. Ich spüre, das ist so wichtig. Én érzem, hogy ez most olyan fontos. Diese Botschaft bricht dem Teufel das Genick. Értsd meg, hogy ez az üzenet, ez a sátánnak a gerincet törje el. Weil er ist der Durcheinanderbringer, Ő az, aki mindent összezavar. der Zerstörer, Ő az, aki mindent összerombol. der Menschen auseinanderbringt, Aki embereket szétszakít. der Messer in den Rücken rammen will Az embereknek a hátába késztelesz. und Molotow-Cocktails unter die Mannschaft schmeißen will. És Molotov koktélt dob bele a közösségekbe. Diabolos heißt der Durcheinanderbringer. A görög szó azt jelenti, diabolos, aki mindent összezavar. Und wenn jetzt Gottes Volk aufsteht, És hogyha most Isten népe feláll, die Söhne und die Töchter von Gott, Istennek a fiai és leányai, und Frieden bringen és békességet kezdenek hozni, und Einheit bringen, és egységet kezdenek hozni. den einigen wird nichts unmöglich sein. Mert egyesek számára semmi sem lesz lehetetlen. Wo zwei oder drei übereinstimmen, was sie bitten, das wird ihnen gegeben Ahol werden. ketten vagy hárman egy dologban egységre jutnak, amit kérnek, meg fogják kapni. Und die stiften jetzt Frieden. És ezek az emberek most békességet kezdenek szerezni. Dann hat der Diabolos keinen Raum mehr. Akkor az összezavarónak nem lesz többé helye. Halleluja!
Ich dachte mir am Ende der Botschaft, ich würde es so gerne heute Morgen Én azt hiszem, hogy most olyan szívesen tennék valamit, für uns alle beten. Mégpedig azt, hogy mindannyiunkért imádkozunk. Für dich und für mich. Érted is, meg érted is. Dass wir die besten Friedensstifter weit und breit werden. Hogy mi a legjobb békességszerzők legyünk az egész országban mindenhol. Dass wir sind. Boah, wie das mein Übersetzer so gut macht, dass ich richtig neidisch werde. Úgy, ahogy az én tolmácsom ezt jól csinálja, hogy én szabályosan féltéged leszek rá. Aber nur ein bisschen neidisch, weil haben wir wieder ein Problem. Nur ein bisschen. Csak egy kicsit leszek féltékeny, mert a nagy féltékenység jön, akkor kettőnk között. Nem, akkor azt kidobjuk inkább. Wir sind ja Friedensstifter. Hanem inkább békességet szerzünk egymáshoz. Aber du verstehst, was ich meine. De érted, hogy mire gondolok? Und das wird uns anfeuern. És hogy tűzjön a szívünkbe, diesen Dienst zu tun, der dich total glücklich macht. Hogy ezt a szolgálatot végezzük, és ez a dolog téged teljesen boldoggá fog tenni. Wenn du heute Morgen hier bist und du sagst, ich möchte, dass die Salbung Gottes zum Friedensstiften auf mich kommt. Hogyha ma reggel úgy vagy itt, hogy azt mondod, hogy én kívánom és szeretném, ha Isten lelke az én életemre jönne azért, hogy békességet tudjak szerezni. Ich möchte, dass Gott mich gebraucht. Ha az a kívánság van a szívedben, hogy én akarom, hogy Isten használja engem, dann tu doch Folgendes. akkor tedd most a következőt. Steh da, wo du jetzt bist, von deinem Platz auf. Akkor álljál fel ott a helyeden, ahol Sag, vagy, hier bin ich, Herr. és mondd, hogy Uram, itt vagyok. Ich will, dass du mich gebrauchst. Én akarom, hogy engem használjál. Und ich möchte ganz ehrlich sein. És én nagyon őszinte szeretnék lenni. Das ist auch was Gefährliches. De vigyázz, mert ez valami nagyon veszélyes is. Weil in den nächsten Stunden und Tagen wird etwas passieren. Hát a következő órákban és napokban valami fog történni vele. Gott wird dich in Situationen hineinführen. Isten be fog téged vinni helyzetekbe, wo er dich fragt. Und? Ahol téged megkérdez, és azt mondja, na és most? Erinnerst dich an die Botschaft vom Sonntag? Emlékszel még a vasárnap üzenetre? Ich will dich ganz glücklich machen. Én téged boldoggá akarlak. Mein Sohn, meine Tochter. Én fiam és lányom. Aber da gibt es eine hohe Kunst. De ez egy nagy magas művészet, die wir zwei jetzt anwenden müssen. Amit most ketten együtt alkalmazni. Du mit mir und ich in dir. Én te benned és te én bennem. Weil alleine kannst du es gar nicht tun. Egyedül úgyse tudod megcsinálni. Wir wollen in dieser Situation Frieden bringen. Mi ebbe a helyzetbe békét akarunk hozni. Die Ordnung Gottes. Isten rendjét akarjuk behozni. Möchtest du immer noch stehen? Akarsz még mindig állva maradni? Ja. Oké. Überglücklich sollst du werden. Nagyon boldog leszel. Wenn du möchtest, streck doch deine Hand Jesus entgegen. Hogyha akarod, akkor emeld fel a kezedet Jézus felé. Ich spüre schon so eine Kraft ist hier. Én érzem, hogy az ő ereje itt van most. Und Vater im Himmel, ich danke dir so herzlich für dein Wort. Mennyei Atyám, én nagyon köszönöm a te igédet. Dein Wort ist eine Leuchte für unsere Füße und ein Licht auf unserem Weg. A te igéd egy lámpás az én lábaink számára és az életünk számára. Und Vater, ich bete, dass du selber jetzt in diesem Augenblick deine Hand auf meine Brüder und Schwestern legst. És Atyám, én most azért imádkozom, és arra kérlek téged, hogy te magad tedd a te kezedet az én testvéreimre. Dass ein mächtiger Geist hogy a hatalmas des szellem Versöhnungbringens und des Friedensstiften auf jeden kommt. a békességszerzésnek és a békesség alapításának a szelleme jöjjön ő rájuk. Füll du jeden ganz neu mit der Liebe zu einer verlorenen Menschheit. Mindegyik őket töltsd meg el azzal a szeretettel, amit érezzenek az elveszett emberek iránt. Mit einer Liebe zu Menschen, die Dinge falsch tun. Hogy tudjanak olyan embereket szeretni, akik rosszul csinálják a dolgaikat. Für Menschen, die in Konflikten leben. Hogy tudják szeretni azokat, akik konfliktusokban élnek. Und komm du jetzt mit Kraft auf jeden Einzelnen. És gyere te most erővel minden egyes emberre. Ich danke, dass in den nächsten Stunden und Tagen Dinge passieren. Köszönöm, hogy a következő órákban és napokban dolgok fognak történni. Wo du Türen öffnest, die niemand schließen kann. Ahol te ajtókat fogsz nyitni, amelyeket senki se tud bezárni. Wo plötzlich die Gelegenheit da ist. És hirtelen jönni fog a lehetőség. Frieden zu stiften. Békét szerezni, békességet szerezni. Gottes Ordnung hineinzubringen. Isten rendjét behozni abba a helyzetbe. Gottes Liebe freizusetzen. Isten szeretetét felszabadítani. Versöhnung zu bringen. Kibékülést hozni. Streit zu schlichten. Veszekedést elcsitítani. Ein Segen zu sein. És egy áldás lenni. In dem Namen Jesus segne ich dich jetzt. Jézus nevében áldalak meg téged most. In dem Namen Jesus komme die Kraft Gottes auf dich. Jézus nevében jön most Istennek az ereje a te Der életedbe. mächtige,
Shalom von Gott erfüllt dein Istennek a Herz. shalom békessége jön és eltölti a Mächtige életedet. Fülle seines Friedens soll dich jetzt erfüllen. Hatalmas nagy erővel jöjjön őkre át. Die Kraft des Himmels soll dich jetzt És erfüllen. a mennynek az ereje töltsön be téged. Der Most Strom des percben. Geistes des Friedens dein Leben erfüllen. Isten békességének a szelleme töltsön be most téged ebbe a percben. Die Herrschaft des Königreiches Gottes sei mit dir. Isten királyságának az uralma és annak a szelleme jöjjön. Gerechtigkeit, Friede und Freude im Heiligen Geist. Igazságosság, békesség és szeretet jöjjön te el. Und ich segne dich, És én megáldalak most téged, dass du genau spürst, hogy pontosan érzed, wenn der Vater im Himmel dich gebrauchen möchte, hogy mikor akar használni téged a mennyei Atya. die Kunst des Friedensstiftens anzuwenden. Arra, hogy a békességszerzés művészetében dolgozzál. Und ich segne dich mit Erfolg. És én megáldalak téged eredménnyel. In dem Namen Jesus. Jézus nevében. Amen. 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 Die Kraft Gottes ist so stark. Olyan erős, amit van az ereje. Bevor wir den Gottesdienst schließen, wende dich doch 2 oder 3 Menschen. Mielőtt befejezzük az Isten tiszteletet, fordulj oda most 2-3 emberhez, Schau ihm tief in die Augen nézzél mélyen bele a szemébe, und sag, pass auf, és mondd neki, vigyázz, in den nächsten Tagen wird was kommen. a következő napokban jönni fog valami, Gott wird dich gebrauchen. Isten használni fog. Ich segne dich. Megáldalak téged erre. Los geht's. Gyerünk, kezdjétek el! Szépségét nekünk megmutatta, királyi méltóságát adta, így énekelem, örömet csak meg.
Thank you.